Az első adventi gyertyagyújtás alkalmával hallhatták a jelenlévők Bükki Martin Tamást, aki a városi könyvtár mesemondó versenyén első helyezést ért el. Most azt a mesét hallhatják, amit a kisdiák a december 2-i ünnepségen mondott el. Móra Ferenc, Adidergő király. Mese-mese márka, pillangós határban. Volt egyszer egy király, ne keresd országban. Neve nincs királynak, nagy volt a bánata. Csupa síralom volt éjjele, nappala. Hideg lelt, rázta, fázott keze, lába, sűrű könnye perge, fehér szakállába. Akármit csinálok, reszketek és fázom, hiába takargat aranyos palástom. Aki segít rajtam, koronám, kenyerem, tőle nem sajnálom, vélem megfelezem. 101 kengyel futó, 102 felé szaladt, tök száldudát fújtam minden ablak alatt. Ki tud orvosságot a királyba járól? Hol az a bölcs ember, aki jót tanácsol? Adott is ezer bölcs, ezer egy tanácsot, de együtt sem ért az egy falat kalácsot. Didergő királynak csak nem lett melege, majd megvette szegényt az Isten hidege. Körmét fubogatta, keserűn köhintett, bölcs doktorainak bosszúsan legyintett. Bölcsekkel az időt ne lopjuk, azt mondom, hívjátok elő az udvari bolondom. Hallod-e te bolond? Szedd össze az eszed, adj nekem tanácsot, akárhonnan veszed. Teli van én nálam ésszel a szelence, hideg ellen legjobb a meleg kemence. Gyújtasd be csak komám, nevetett a bolond, s nevetett köntösén a sok aranykolom. Kergeti a király ki a sok léhűtőt, hozzák fülönfogva az udvari fűtőt. Cédrusfával a kandallót tele, urunk királyunknak attól lesz melege. Nagy volt a kandalló, akár egy kaszárnya, el is éged benne, vagy 100 cédrusmágja. Sergett is a király, előtte megette, utoljára mégiscsak az liderekte. Fűtjetek, mert megvesz az Isten hidege, már a szakállam is csak úgy reszked bele, nyöszörög a fűtő. Felséges királyom, életem, halálom, kezedbe ajánlom, most dobtam bele az utolsó forgácsot, jó lenne hivatni az udvari ácsot. Neki búsul erre a didergő király, szigorú parancsal a kapuba kiáll. Vágjátok ki kertem minden ékességét, a szóló szőlőnek aranymenigéjét, a mosolygó almát, a csengő barackot, hányjatok a tűzre minden kis harasztot. Széles az országban, amíg erdőt láttok, kandallón kihűlni addig ne hagyjátok. Jaj, mert mindjárt megvesz az Isten hidege, csak úgy kékellik már az ajkam is bele. Ne keresd országban, van is nagy kopogás, ripegés, ropogás, síralom, zokogás. Dolgozik a csákány, fűrész, balt, a horog, a király ajtaja egyszer csak csikorog. Betipeg egy lányka, icike-picike, gyöngyharmat tündöklik, lemvirág szemébe. Az ajka kláris, a foga riskása, csacsog, mint az erdő zengő muzsikása. Ej, de rossz bácsi vagy te, királybácsi, megfordul a király. Ácsi, kislány, ácsi, azt se tudom, ki vagy, soha se láttalak. Miért haragszol én rám, sose bántottalak. Kerekre nyitotta a csöpség a szemét. Minek szedetted le a házunk tetején? Hó is hullongázik, eső is szemezik, a mi padlásunkra az most mind beesik. Elázik a babám kimosott ruhája, vasárnap délután mit adok rája? Mint amikor a nap süt a jeges eresztre, a király jégszíve harmatot ereszte. Szemében budjan ki szívének harmatja, szökhaját a lánynak végig simogatja. Ne félj, a babádat ruhátlan nem hagyom, bíbor köntösömet feldaraboltatom. Bársony rokolyája, sejem főkötője, lesz ezüst kötője, aranycipellője.
Most már meg a kislány mondta azt, hogy ácsi, mégiscsak jó bácsi vagy te, királybácsi. Örömében ugrál, tapsikolt, nevetett, a didergő királynak nyomban melege lett. A tükörablakot sarokra nyitotta, városa lakóit összegúrjantotta. Olyan meleg van itt, hogy sok egymagamnak, juttatok belőle, aki fázik, annak. Dódult is benyomban a sok szegény ember, márványtéglákon nyüzsgött, mint a tenger. Hízszorult tőlük a király a konyhára, rájuk is parancsolt mindjárt a kuttákra. Asztalt terigetni, ökröt sütögetni, fussatok a hordót csapra ütögetni. Így kedves vendég, még nem járt soha nálam, mint saját népem, nagy meseország. Thank you.